A nagy probiotikum hazugság. Miért kell mellé a kutyádnak pre- és posztbiotikum is? A probiotikumot mindenki ismeri, de kevesen tudják, hogy egyedül nem sokat ér, sőt, bizonyos esetekben még árthat is. Itt a gond, a legtöbb termék nem veszi figyelembe a bélflóra teljes működését, és ha csak egy részét kezeled a problémának, a valódi egyensúly sosem áll helyre. Most megmutatom, mire van szüksége a kutyádnak valójában. Tudom, hogy te csak azt szeretnéd, hogy a kutyád végre jól legyen, hogy ne vakarozzon állandóan, ne legyen hasmenése vagy hányása, ne hulljon csomókban a szőre, hanem újra az a boldog játékos kis társ legyen, akit annyira szeretsz. És pontosan ezt oldja meg a Betrevit Ultrabiotikum. Benne van minden, amire a kutyád szervezetének szüksége van a regenerációhoz. Probiotikum, prebiotikum, posztbiotikum, huminsav, fúvósav, organikus gombapor és több mint 70 féle ásványi anyag és nyomelem. Mindez gondosan összeállítva állati eredeti allergének nélkül. Nem tartalmaz állati fehérjét, glutén, tejet, szóját, így még a legérzékenyebb kutyusok is biztonsággal fogyaszthatják. Még a hisztaminérzékeny vagy inzulinrezisztens kutyusok is nyugodtan ehetik. A rendelőben nem csak szakmailag, hanem gazdiként is bízunk benne. Láttam, hány kutya szenved feleslegesen, és hány gazdi érzi magát tehetetlennek. És tudod mit? Lehet, hogy pár hét múlva te is azt fogod mondani, amit annyi más gazdi, miért nem találtam meg ezt korábban? De ehhez most kell megtenned a lépést. Kattints most, és tedd meg azt az egyetlen lépést, amit a kutyusod nem tud megtenni helyetted.